gyermek az eredeti apukájához és anyukájához lojális. Amikor apu bemutatja az új párját, bármennyire rokonszenves, bármennyire kedves ez az új társ, hát ő az, aki anyut piszkálta. Még akkor is, hogyha anyu nagyon aktívan kezdeményezte annó ezt a folyamatot. Ugye ez a jele annak, hogy te igazán szeretsz engem, hogy én most mondjuk, nem tudom én, gondolok egy jó kis Málnalekváros kölesprószára, és neked ezt ki kell találnod, hogy én most éppen Málnalekváros kölesprószára vágyom, még akkor is, ha erre semmilyen utalást nem tettem. Hát azt gondolom, ezek a csapdajátszmák lesznek azok, amiket elkerülni érdemes, leginkább bele sem kezdeni. Akkor érzem magam biztonságban, hogyha higiénia vesz körül, és számomra például az a jele, hogy a kád legalább, nem tudom, 2 hetente, amilyen gyakran fürdeni szoktál, kimosásra kerül. Hát ez ugye egyéni igényszint függvénye.